Az utóbbi évtizedekben domináns jogelméleti irányzatok már naívnak tekintik azt az álláspontot, miszerint a jogi normáktól függetlenül léteznek az életbeli tényállások, és a bírák az egyedi esetekben egyszerűen csak kikeresik az életbeli tényállásokhoz illő normákat, és ezek alapján vonják le ítéleti következményeket. A tényleges bírói döntési folyamatban nem különül el a tényállás feltárása és utólag a jogi normák kikeresése, állítja a bevett jogelméleti tézis. Ezt az állítást úgy tudjuk pontosítani, hogy minél inkább az életbeli szituációkra esetileg megállapított korábbi bírói döntések hozzák létre a jogi normákat egy jogrendszerben, annál kevésbé tudnak itt elszakadni a jog belső konstrukciói a számukra külső tényektől. Ezzel szemben minél absztraktabb normákat tartalmaz egy jogrendszer, és minél inkább saját maga kreálja meg a társadalom tagjainak cselekedeteihez az intézményeket, melyeken keresztül megtörténik ezek együttműködése, annál inkább leértékelődik a jogtól független tények szerepe a jogban, és válik érvényessé az, amit az említett jogelméleti állítás mond. A tétel igazságát jól mutatja, hogy a bírói precedenseken nyugvó angol-amerikai common law-ban a jog tényoldala nagyon széles terjedelemben van jelen. Ezzel szemben a kontinentális Európa kódex jogában sokkal szűkebben jelennek meg a tények és az e feletti viták a bírói eljárásban. Illetve emellett a szűkebb tényoldalat is sokkal inkább jogilag preparált tények építik fel. A kontinentális jogok közül különösen a francia jogrendszer jelenti a tények elkerülésében a common law országok ellenpólusát, míg a német jogi kultúra és az általa befolyás alatt tartott jogrendszerekben egy köztes pozíció állapítható meg e téren. Nézzük meg először a francia bírói eljárás ténykerülő jellemzőit, majd az ennél mérsékeltebb német és az ehhez hasonló magyar megoldásokat vizsgáljuk meg. Az összehasonlításban jobban kidomborodnak az eltűrő jogrendszerek közötti különbségek a magánjogi jellegű bírói eljárásokban, így a következőkben elsősorban ezt tartom szem előtt. A francia magánjogi peres eljárást az írásos bizonyítás uralja, és emellett van egy tendencia a francia bíráknál, hogy a ténybeli meghatározásoktól jó részt eltekintsenek, mivel akkor ehhez szolgáló bizonyítékok értékelésének a nehéz munkáját magukra kellene vállalniuk. Most ezt a beállítódásukat, tehát a tény elkerülő beállítódásukat érvényesíteni tudják a bírák a perben az ügyvédek szűk perbeli jogosítványai miatt, melyek révén az új tények bizonyítására az ügyvédek csak javaslatot tehetnek, de ennek engedélyezéséről a bírák döntenek. A kialakult francia jogi kultúrában azonban nem jellemző még az ügyvédekre sem, a bírákon túlmenően, hogy ténybeli vagy bizonyítási aktivitás lenne rájuk jellemző. A tanúkat történő bizonyítás csak kivételesen fordul elő a francia magánjogi perekben, ez is inkább csak a családjogi perekre jellemző. Ám ez pedig úgy megy ott végbe, ha mégiscsak erre kerülsöl, hogy a bírói tanács egy bírája egyedül hajtja végre a tanúkihallgatást, majd maga összegzett, és a bíróság már csak az erről készített összegzést, az ezt tartalmazó dokumentumot ismeri meg, és ezt kapja meg. De hogy mennyire az írásosságon és a jogi dokumentumokon nyugszik a francia perlés, azt jól mutatja a francia Code Civil azon rendelkezése is, amely kimondja, hogy 150 frank feletti értékre irányuló szerződésnél megköveti az írásos formát, és az ebben való kötelezettsége szemben, tehát amit írásos szerződésben vállaltak, megtiltja a tanúkkal történő ellenbizonyítás lehetőségét. Az érintkezések írásos formához kötöttsége és a vita esetén az írásos dokumentumokra korlátozódó bírói igazságszolgáltatást ez jellemző a franciáknál. Így ez nagymértékben felértékeli a dokumentumok hitelességét garantáló intézmények szerepét, közöttük a közjegyző tevékenységét. Ez ad magyarázat ahhoz az óriási közjegyzői gárdához, amely a franciáknál található, szemben a többi európai ország kis létszámú közjegyzői csoportjával, nálunk alig 300 fős ez Magyarországon, a sok ezres fős ügyvédséghez képest. A francia magánjognak és a polgári eljárás szabályainak ez a jellege teljes mértékben megfelel annak a képnek, amit a bevezetésben idézett jogelmi állítás mond, a jogáldal preparált tényekre és a tényállásokra kifejtettekre.
azonban némileg már erősebb, van a erősebb a jogon túli tények szerepe, és ezek bizonyítására irányult törekvés a magánjogi perekben, a német és a befolyása alatt a levő többi jogrendszerben. Így a magyar polgári eljárásban is a tanú kiemeltebb szerepe, de a bírósági tárgyaláson a közvetlenebb ténybizonyítás és szóbeliség szerep is említhető itt, de ugyanúgy a bírói döntések indokolásainál a kötelező tartalmakra utalva a hazai szabályozásban a jog tényoldalának szélesebb terjedelme körvonalazódik, mint az a francia esetében látható volt. Igazán széles tényoldal azonban az angol-amerikai jogrendszerek bírósági pereiben található. Itt a szemben álló felek ügyvidei határozzák meg a perbe felhozható tények körét, és ennek bizonyítását ők végzik el. Így minden tényállítás és bizonyítás a legszélesebben közvetlen a bírósági tárgyaláson játszódik le, a legteljesebb szóbeliség mellett. Itt nem előzetesen vizsgáló bírák és más állami hatósági emberek által foganatosított tanúvallomások és ezek írásos preparátuma jelen meg a tárgyaláson, hanem a tanúkat közvetlenül akár kétszer-háromszor is meghallgatják a tárgyalás folyamán. A sikeres tényállítás és ezek bizonyítása, illetve a szemben álló fél bizonyításának sikeres megkérdőjelezése és kevésbé a jogkérdések feletti vita, jelenti itt akkor az amerikai jogban a fő útvonalat a sikeres perléshez. A pervezetés jogosítványokban korlátozott angol-amerikai bíró helyett itt az ügyvédek alakítják a per tényállását, akik, noha professzionális jogászok maguk is, mint a bírák, de ők az ügyfeleik életbeli helyzetből kiindulva inkább kinyitják a jogot a külvilág nyers tényei felé, mint sem a jog belsőből szemlélődő bírói pozícióból az lehetséges lenne, vagy azt megtenni. Na most a tényoldal terjedelmében mutatkozó eltérések megértéséhez fontos, hogy az esküdtek vagy a laikusok bevonásának szerepét is figyelembe vegyük az eltérő jogrendszerekben. Európában rendszerint már csak alárendelt szerepben történik meg a laikus bevonás a perek eldöntésébe, ugye a büntető jogban, de még ez is csökkent az elmúlt évtizedekben. Ebből a szempontból még az angol jogrendszerre, a common law jogrendszer, de még ez is inkább hozzák a kontinentális jogokhoz áll közelebb, mint sem az amerikaihoz. Az Amerikában, az Egyesült Államokban ugyanis még csak fokozódott az esküdtek szerepe az utóbbi évtizedekben, a büntető ügyeken túl a magánjogi jellegű perekben is. Az esküdtek a felek által eléjük tárt tények valóságáról, fennállásáról, vagy ennek nem létéről döntenek. Az ügyvédek az ő meggyőzésükre vonulnak fel bizonyítékokat. Ezzel szemben, ha a hivatásos bíró dönt a ténykérdésekben, az ügyvédek tényfeltárás bizonyító eljárása egy professzionális jogász gondolkodásán keresztül válik az eljárás részével, tehát nem nyers tényként, hanem a jogilag preparált tényként. E különbség fontos a jog tényoldalának nyers ténybeli mi voltát illetően, vagy ezzel szemben a jogi preparáltságát illetően. Na most az esküdtekkel súlyosbított széles tényállási terjedelem az angol jogban, szemben áll tehát a szűk és jogilag preparált tényekkel dolgozó kontinentális jogban. Az utóbbiakban, tehát itt nálunk és a kontinentális Európában, eleve hivatásos jogászbírák döntenek és uralják a per, a jogászképzésben és a joggyakorlatban belüljük ivódott jogi konstrukciók alapján. És ezáltal a tények itt nem kapnak olyan erős szerepet, hanem a jogi kérdések válnak a per lényegévé.